Az előre meghatározott ütemterv szerint egy héttel ezelőtt megkezdődött a tankönyvek kiszállítása az iskolákba. Augusztus 25-ig naponta 300 iskola kapja meg tankönyv csomagját országszerte. Múlt héten a nyíregyházi Vasvári Pál gimnáziumba is megérkezett a szállítmány. A Kelló által előre egyeztetett időpontokban érkeznek a tankönyvek minden iskolába, így a nyíregyházi Vasvári Pál gimnáziumba is. 20 osztály számára várjuk a könyveket, körülbelül 8500 tankönyv érkezik ide. Megszűnt az egyénileg történő, névre szólóan történő kicsomagolás, tehát tantárgyanként érkeznek ide a tankönyvek. A tankönyvfelelősök, az iskola technikai dolgozói, illetve közösségi szolgálatot teljesítő diákok segítenek majd a pakolásba, illetve a tankönyv kiosztásában. Úgy tervezzük, hogy a tanév első napjaiban osztjuk szét a tankönyveket, és a szülőknek pedig szeptember 15-éig van lehetőségük a tankönyvek kifizetésére. A tankönyveket nem csak készpénzzel, átutalással, hanem többek között iskolakezdési utalványokkal is fizethetik a szülők. Ez nagy könnyebbséget jelent a családoknak, mondta a könyvtárellátó vezetője. Idén 12,2 millió tankönyvet rendeltek a iskolák a diákoknak. Ez körülbelül 12.500 raklapot jelent, átlagosan 1000 tankönyvet bír el a raklap. Ez szűk 12 milliárd forint értéket képvisel. Ezen belül Szabolcs-Szatmár megyébe 286 iskola rendelt, és 820-821 ezer tankönyvet fogunk kiszállítani. Múlt hét péntekig 85 iskolát már leszállítottunk Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. 265 ezer könyvet vittünk ki eddig, ami időarányosan nézve pontosan ott van, ahol lennie kell. Ebből az ütemmel augusztus 25-ére teljes mértékben végezni fogunk. A 2015-16-os tanévben már az általános iskolák első 3 évfolyama ingyenesen kap tankönyveket, ezen túlmenően pedig az alap- és a középfokú oktatásban résztvevő tanulók 63%-a jut térítésmentesen vagy támogatott formában tankönyvekhez.